Nyíregyháza város 2015-ben Dávida Istvánnak ítélte a díszpolgári címet. Az elismerés legfőbb oka a nyíregyházi repülőtéren végzett többrétű munkája és jövőbe mutató elképzeléseinek összessége. Mérnök és pilóta, oktató és hangármester, főmérnök és repülőgép tervező. Ez jellemezte mindennapi tevékenységét évtizedeken keresztül. Mindezek után pedig szerszámkészítéssel foglalkozó vállalkozásba kezdett. Ennek keretében inkább különleges és egyedi gumifém alkatrészeket készít egy kis üzemben, nem foglalkozik tömeggyártással. A repülés szerelmese, a kiváló mérnökember, akinek mindig volt egy jó ötlete a megoldásra, az élet más területein is előtérbe került. Alapító tagja, majd alelnöke volt a helyi kereskedelmi és iparkamarának, de jelen volt a Primom vállalkozásfejlesztő alapítvány létrehozásánál is. Életének azonban igen meghatározó szakaszát töltötte a mezőgép vállalatnál. Feleségét is itt ismerte meg, aki ma is mindenben támogatja, és főként a repüléssel kapcsolatos hóboltjait pedig évek óta elviseli. Gyermekei és unokái mind büszkék rá. Díszpolgári oklevele, a vele járó gyűrű és a kitűző igen gyakran kerül elő a legfiatalabb generáció kedvéért. Meglepetés volt nagyon. És megható, hogy ennyi idő után még gondoltak rám, hát valami gondolt a repülőtéren, telefonon értekeztünk és gratuláltak arra, hogy hát valójában az egész életemet ennek töltöttem, de bár nem dolgozok ott, de nekik is más javító cégeknek gyártok alkatrészeket, van, amikor szaktanácsadást kérnek, kikérik a véleményemet. Azért ez jó leső, hogy nem felejkeztek el. Egyáltalán hogyan jött az ön életébe a repülés? Hát, ez egy nagyon régi. Én 1950-ben kezdtem iskolába járni. A háború után itt az ország több repülőterén, de többek között Nyíregyházán is képeztek ki repülőgépvezetőket és oktatókat a honvédségnek. Akkor még nem volt olyan szabályozás, hogy lakott terület felett nem lehet iskola körözni, gyakorolni. És ennek az utcának az elején laktunk. És úgy jött ki a lépés, hogy pont felettünk, a ház felett repültek el a gyakorlógépek. A nagydénémnek a öccse, aki a román-magyar határlezárás miatt itt ragadt, mert az édesapjának jött át gyógyszerért Máramarosból, az hordta nekem a magyar leventét, meg a magyar szárnyakat. És én írni-olvasni nem tudtam, csak néztem a képeket, az udvaron nézve a gépeket, hogy most a sárga légcsavarkuppal jön a gép, most a pirosnak kell jönni, most a fehérnek, most a zöldnek. Sanyi, amit nekem akkor elmondott róluk, azokat úgy megjegyezgettem. És akkor addig hangoztattam, hogy én repülni fogok, és repülőgépet fogok csinálni, hogy egyszer véletlenül hallottam édesanyámnak és nagymamámnak a beszélgetését, hogy nem kéne orvoshoz elvinni, mert milyen butaságokról gondolkodok én, hát hogy jövök én ehhez. Elvégeztem az általános iskolát, utána a debreceni gépipari technikumba kerültem, de az általános iskola elvégzése után már addig modelleztem repülőmodellt. Aztán később hajót is, de az nem olyan sokáig, és 58-ban elkezdtem kijárni szorgalmasan, célzottan a repülés miatt. El is vittek néhány szoktató repülésre, akkor, amikor maradt idő, egy-egy felszállást kaptam, de nem kiképzésszerűen. Utána levizsgáztattak, tehát a hivatalos úta terelődött, csak senki nem számolt utána az év a koromnak.
Már egyedül repültem, mikor valaki kiszúrta, hogy én még nem repülhetek. És vissza kellett ülnöm két kormányos gépre, de hát az oktató az mellettem csak bámult, mert én hát önállóan végig repültem, de hát kötelező volt, ami szabály, a szabály, be kell tartani. És egyre, ahogy gyűjtöttem a repült órákat, mert ezeket percnyi pontosággal kell írni. Felszállás, leszállás közti időket. Gyűltek a vizsgák, A vizsga, B vizsga, C vizsga, aztán egyre jobb teljesítményű gépekre került az ember, elsőnek természetesen nagyon jó indulatú gépekkel repültünk. Volt olyan, hogy homokzsákot tettek be a gépbe, kikötötték a botkormányt, megcsőrölték, és magától leszállt a gép. Tehát annyira jó indulatúak voltak. Tehát ez aztán odáig fejlődött, hogy közel 40 típussal sikerült. Amíg én aktívan repültem, az országban nem is volt olyan gép, amire nem volt típus bejegyzésem, de ezekből mindből le kellett vizsgázni, mert valaki szerez egy jogosítványt személygépkocsira, egyikből beül a másikba, na itt nem úgy megy. Volt olyan típus, amikből 4-5 változat volt. Arra mindről le kellett vizsgázni, elméletben is, gyakorlatban is. Aztán repültünk Lodzba, a lengyelek Lucsnak mondják. Nekem volt alkalmam siker repülni Ausztriába, Dresdába, tehát így hozta a sors. Külszolgálatos voltam sokáig, és akkor ilyen kapcsolatrendszeren keresztül sikerült ott is olyan típusokat szerezni, ami kevés van a országban, még az aktív repülők között is. A repülés azt az élményt nyújtotta önnek, amit egész kicsi korától várt, vagy elképzelt? Igen. Igen, ez egyedül érdekes. A vitorlázás, mivel nincs benne motor, egy vitorlázó gép a környezeti levegőhöz képest állandóan süllyed. De ha az a levegő emelkedik, akkor ő is emelkedik vele. Ha egy helyben marad, ha a környezeti levegőnek az emelkedő sebessége és a gép süllyedése megegyezik. Na most, ha az emelkedő levegő jobban emelkedik, tehát meleg levegő jobban emelkedik, akkor emelkedik a vitorlázó gép is. Ha süllyed, akkor süllyed. Nagyon jó volt, hogy egy komoly meteorológiai tudásra kellett szert tenni, és ezekből is évente vizsgázni. Az, mint egy szabad madár. Volt úgy, hogy gólyával, meg sasokkal egy körön köröztünk, kerestük a terméket, azt a függőleges emelőáramlatot, vagy függőleges szelet, aminek a tetején majd kiül a felhő, de volt, amikor nem lehetett látni, vagy inverzió volt, akkor ki kellett tapasztalni. Volt rá műszer, de hát a legjobb műszer az embernek a súlypontja, mert az ülésen egy-két másodperccel hamarabb érzi az ember, hogy most emelkedik vagy süllyed, mint amennyit a műszer mutat a tehetetlensége miatt. A motoros repülésbe nekem a műrepülés, meg a kötelékrepülés az volt, ami a kedvencem volt. És maga az iskolakörözés, útvonalrepülés, amikor egy-egy útvonalra kellett menni, akkor az érdekes volt, mert navigációs útvonalvázlatot csinálni, térképet berajzolni, irányszögeket, meteorológia, széleltérítés. Tehát ez érdekes volt, de egy idő után abban már nem volt túl sok fantázia. Kivel tudott ön ezekről a terveiről beszélgetni? Nyilván valakivel erről beszélni kell. A második világháború miatt édesapám, hát mint más haderő nem, hát ő végig szolgálta a békeharcot,
utász és határvadász volt. És hát más elbírálása alá estek a repülők, és ezért hát nem szimpatizált velük. Annyira nem, hogy egyetlen egyszer nem jött ki a repülőtérre. Már amikor oktató voltam, akkor se. Mikor itt voltam főmérnök már, akkor se. Pedig megbeszéltük, hogy na, küldök be egy kocsit, és kijön. Mondta, hogy most dolga van, nem jön. És nem jött ki. Édesanyám, érdekes, hogy hát neki megváltozott a véleménye, sőt, nagymamámnak is, amikor már látta, hát ő viszonylag hamar meghalt, de az első szárnypróbálgatásaimról már tudomást szerzett. Nagyon haladó volt. Ő egy árva lány volt, és Újfehértől nőtt fel egy gyógyszerész családnál, mint ilyen házilány, vagy hát ők voltak nevelőszülők gyakorlatilag, és neki köszönhetem a nyelvtudásokat is. Ő nem hagyott békén, ott látta a gyógyszerészektől, hogy latinul, más nyelven tudnak, beszélnek, és így érvényesülnek. Amihez még hozzájárult a nyelvtudást érintően, a sarvai főorvosnak, ő igazgató főorvos volt itt valamikor a kórházban, a belgyógyászaton dolgozott, annak a szüleim, tehát édesanyám, meg keresztanyám varrónők voltak, és neki vartak. És mondta, hogy ne, klimpírozni, ezt sose felejtem, előttél hallottam, hogy zongorázni, meg ilyesmit tanulni, nyelvet kell tanulni. És az ő unszolásukra kezdtem el komolyan nyelvet tanulni, mert előtte, hát én görögkatolikus vagyok, sokat jártam minisztrálni, és Cselényi Pista bácsi tanított ógörögre. Hát a fia az velem egy idős, együtt jártunk iskolába, ógörögre, de az aztán az elmaradt. De annyiba jó, hogy kikerülök Görögországba, nem is ugyanolyan a mostani görög, mint a másik, de meg lehet érteni. Tehát nem egy üres közegbe kerül az ember. Akkor németül kezdtem el tanulni, de gótbetűvel írni, olvasni. Van egy német közgazdász barátom, ő is most megy, azt hiszem, jövő hónapban nyugdíjba, ő se tud se írni, se olvasni gótbetűvel. Én a mai napig is tudok. Aztán jött az iskolába, hát el kellett tagadni, mert akkor az oroszon kívül más nyelv nem létezett. Akkor ott oroszul kellett tanulni, de tetszik tudni, mint minden, ami kötelező, azt nem veszik úgy, és ez egy nagy hiba volt, mert ha akkor nem teszik kötelezővé az orosz, hanem más nyelveket is engednek, én mernék fogadni rá, hogy többen tudnának oroszul, és többen tudna, az én korosztályom és a hasonló korosztály, többen tudna más nyelvet is, más nyelveket is. Utána Debrecenbe kerültem, a Megvart András gépipari technikumba, albérletbe laktam, és volt egy nagyon kedves ismerőse szüleimnek, akinél én voltam az egyetlen proletár tanuló, mert az atomtudós Szalai professzor és családját és a többi professzorokat tanította német, angol, franciára. Egy-másfél évig tanított németül, utána áttértünk az angolra, de úgy, hogy ha valamit nem értettem, akkor németül kellett megkérdezni. Tehát magyar szót nem lehetett. És ami még, hát szegény Liszkai néninek, itt volt az ő házuk a Kálvin téren a református iskola mellett. A Liptai Liszkai, hát palotának is mondták, háznak, és hát ki hogy veszi. De mivel
a padlás lesöprések, meg leépítések, meg egyebeknél a szüleim nagy segítségére voltak a családnak. Ő vállalt engem egyedül, mint proletár gyereket, hogy jobb kifejezés most nem jut eszembe, hogy tanít. Ugyanolyan, na, nem olyan tarifáért, mint a professzorokat, de tanított, és tanított viselkedésre, etiketre, protokollra, de nem magyarul sose. És ez úgy jött össze, hogy elvégeztem a technikumot, szerszám készítőként kerültem a gépjavítóvállalathoz. Pár hónap múlva észrevették, hogy a rajzolvasási készségem, a konstrukciós készségem valamivel jobb, mint az átlagé, felvittek gyártmány szerkesztésre. Következő héten jöttek osztrák vendégek, és egy hétig én tolmácsoltam. Hát olyan magasra emelkedett az ázsium, mert oroszul sem nagyon tudtak, majd csak később jöttek olyanok, akik kint végeztek, de akkor már mezőgépvállalat volt. És aztán a egyetlen nyelv, amiből papíron van, az orosz műszaki, mert ezt az egyetemen le kellett tenni. És utána két hét múlva letettem a németet is. Nem úgy, mert közben, nem két hét múlva, hanem az idő lejárata előtt, tehát az abszolutórium előtt, mert hogy elpasszoljuk, hát mi okosok úgy gondolkoztunk, ha fél évenként váltunk nyelvet, akkor nem lesz ki a 4 fél év, és nem kell vizsgázni. Így aztán tanultam olasz, meg spanyolt, de már tudtam németül, angolul. Kíváncsi vagyok rá, hogy amikor elkezdett kacsingatni a repülőtér felé, vagy többször kiállt, hogy akkor milyennek látta, milyen mérföldkövek voltak a reptér életében a 21. századi állapotáig. Hát ezt a repülőteret valamikor ínség munkába építették, mert ez volt a Szarvas-szigeti mocsár. Ínség munkába és most szégyen szemre, voltak ilyen próbarepülések Nyíregyházán, de postajárat azt hiszem 30-as évek körül indult be. Megvannak a régi tervek, még légifényképek is vannak a repülőtér, akkori repülőtérről. Hát én egy olyan valaminek gondoltam, magához az aerodinamikához már a modellezés miatt volt rálátásom. De az, hogy valójában most ez hogy megy, tehát elméletileg tisztában voltam, csak nem tudtam elképzelni, hogy most nagyot kell azon a boton nyomni, nagyot kell húzni, hogy megy, tehát annyira részleteiben nem. Kiártam a vonabandihoz, akkor még nekem Bandi bácsi, hoz segíteni a hangárba, az volt a hangármester, javítani, felülvizsgálni gépeket, javítani. És így több mindent megismertem. Na, ahogy repülhettem, úgy már közelebb került. Na, de hát akkor napi egy-egy felszállás, ami azt jelentette, hogy napkeltétől napnyugtáig egy 5 perces felszállás. Az nem gyűltek hamar a idők, de közben, ha az ember odafigyelt, a mások hibájából tanulhatott. És ha érdekelte, akkor odafigyelt, és ő már nem követte el esetleg azt a hibát, vagy megpróbált rá koncentrálni. És maga, mint repülés, hát akkor már voltak itt komoly gépek, és hát cserélődtek a géptípusok a II. Világháború, itt maradt UT-2-esek, meg
pokettesek, a második világháborúról maradt a Zlin 381-es, ami Bükker volt. A Bükkernek egy korábbi fajtája, ez nem sokáig repült a Bükker Jungban, az egy kétfedeles gép volt. Aztán a 60-as években jöttek be a 226-os trénerek, amivel a FAI-nak, a Repülés Nemzetközi Szervezetének a világbajnokságát, a másodikat Budaörsön a magyarok nyerték meg. Utána jöttek a 326-osok, azok nem túl jól beváltak, aztán az 526-os, aminek több-több változata, egy még a Péteréknél most is van, egy átalakított, egy módosított változat, és mindig a magasság az, ami vonzott, magasról nézni. Hát olyan gépekkel is repültünk, lehet, hogy nem tetszik elhinni, hogy annyira jó tücsökkel nem repültem, semmi nem volt az orra előtt. Csak egy deszkán ült az ember, és onnan vezetett. A lepkéből, amivel mi repültünk, meg volt még Miskolcon Vöcsök, mert ott is repültem, kinyúlt az ember a gép oldalán, és a gép hasa alatt megfogta a csúszót. Tehát annyira üres volt, annyira szabadon repültünk. Aztán nagyobb gépek is voltak, először csak egy szélvédő plexivel elől, aztán utána volt kabintető, ami már zárt áttette a gépet. És hová repültek? Itt helyben gyakoroltunk, aztán útvonalakat repültünk. Tehát mindig a oktató vagy a repülésvezető határozta meg. Később, amikor már annyira ismertük a meteorológiát, mert minden reggel telexen megkaptuk a meteorológiai adatokat, de az csak egy számsorolt, azt vissza kellett kódolni, és a reggeli járat, malévjárat pedig hozta a szinoptikus térképet. És akkor össze tudtuk hasonlítani, hogy jól értelmeztük-e azt a kódolt számsort. És ezzel tanultunk is. A nyíregyházi repülőtér többféle munkakör kipróbálására is lehetőséget biztosított. Valamennyi terület felejthetetlen emlékké vált Dávida István számára. És ön mit csinált a repülőtéren évtizedeken keresztül? Hát először még növendék voltam, addig toltuk a repülőgépet izzadásig, aztán segédoktató lettem, oktató, akkor növendékekkel kellett foglalkozni, ha javítani kellett, traktort, gépkocsit, repülőgépet, ott mindent kellett. Az volt a jó. Hát nem hiszem, hogy Nyíregyházán rajtunk kívül van, aki drótkötelet tud fonni. Mi azt is megtanultuk, hogy hogy kell drótkötelet úgy végteleníteni, hogy nincs semmi segédberendezés, hanem a drótpászmákat úgy egymásba fonni visszafele, hogy ne csúszanak széllyel. Én amikor átvettem 75 májusában a repülőteret, mert egy évig főmérnök helyettes voltam, utána főmérnökséget átvettem, 57 ember volt, és 3 javítócsoport. Mikor eljöttem, az összes, de akkor már a vidéki üzemeltetés ide tartozott, 370 valahány ember, javítottuk, tehát az üzemóra utáni szervizeléseket csináltuk az iskolagépeken, a mezőgazdasági gépeken, helikoptereken később, utána elkezdtük a merevszárnyok részbeni nagy javítását budaörsi központtal kooperációba, a PZL 101-est, aztán a Smelákot, utána az AN2-est, azt már egyből a teljes gépet nagy javítottuk. De olyan minőségben, hogy a lengyelek is ide hordták a gépeiket nagyjavítani, sőt a mai napig a Horváth Péteréknek van a román légügytől engedélyük, hogy csak ők javíthatják a román lajstromjelű AN2-es repülőgépeket.
Közben belekezdtünk egy kísérleti repülőgép javításába. Igaz, hogy sokan azt mondták, hogy nem vagyok normális, amért ezt elvállaltam. De meglett. Mit gondol most 2015-ben, hogyha ön nem Nyíregyházán él, születik, vagy itt él, de itt nincs repülőtér, akkor mindez megtörténik? Nagy valószínűséggel, mert mikor én végeztem a technikumban, én repülőmérnökire szerettem volna menni. És úgy tájékoztattak, hogy abban az évben megszűnt a repülőmérnök képzés. És az volt az utolsó év. Tehát akik később volt RNA, repülőgépes növényvédő szolgálat, érszerviz, nem tudom, neveket azt nagyon gyakran cserélgette a cég. Azok a vezető kollégáinkkal egy évfolyamra jártam volna, mert egykorúak voltunk. Tehát valahol mindig vonzott a repülés, egyedül a honvédségi repülés és a közforgalmú repülés az nem vonzott. Gyermekként felnézni az égre, kémlelni a repülőgépeket, később ezeket makett formájában megérinteni, mind odáig vezettek, hogy Dávida István élete a repülés és a repülőgépek bűvöletében telt. Jelenleg is következő repülőútját tervezi a következő repülőnapra. Elég sokat jártam ki külföldre, és egyetlen alkalom volt, amikor nem volt ismerős a műhelybe, mert így hívták a malév pilóták a pilótakabint, hogy a műhely. Én legtöbb utat ott tettem meg a műhelybe, Zürich, Frankfurt, Barcelona, Tel Aviv, Kairó, hát sok úton, mindenütt voltak ismerősök, akik itt végeztek. Az milyen érzés? Az, hogy ő, az volt a kellemes érzés, hogy a stewardess, megkérdeztem, hogy ki a személyzet, és odaadtam a névjegykártyámat. És utána vagy a stewardess jött, vagy ők beszóltak mikrofonon, hogy fáradjak be a kabinba. Nem felejtettek el. Manapság mi tölti ki a mindennapjait? Hát mai nap is a munka. Mert ez a vállalkozás, ez most is megy. Jó, valamikor 20 fővel dolgoztunk, 20 alkalmazottal, most csak 3 van. De most is olyan, tehát eleve úgy indult ez a gumifém alkat és gyártás, hogy abban az időben, 81 decemberébe kezdtük, akkor ebből óriási hiány volt. És mi a hiánylistát, hiányzó lyukakat próbáltuk meg betömni. Aztán utána jöttek a feladatok, ezt is meg kéne oldani, azt is meg kéne oldani. A tömeggyártásba eleve nem mentem bele, mert a gépek felszerelését, tehát ott komplett technológiát kellett volna, az alapkeveréktől kezdve megvalósítani, amire anyagilag én képtelen voltam. Viszont azokat az alkatrészeket, amiket más nem csinál meg, mert kicsi a darabszám, összetett, bonyolult, azt megfizetik. Mikor járt a reptéren utoljára? Hát egy jó másfél hónapja volt. Hagytak itt egy alkatrészt, hogy azt olyat kellene gyártani, csak egy méret hiányzott, és azért mentem ki, de van, amikor csak azért megyek ki, mert régen láttam őket. És akkor találkozunk.